Nagyon szar. De már te elkezdted? Akkor toljad, mert már megy a perc. Egy perc, figyelj is rá! Nem fogok. Hajrá! Nagyon rögtettek, annyira felgyomlom. Egy kis forragó. Várjál. Vélem az időt. Vélem az időt volna, de addigra kezdem. Mi vettem a rögtettek? Nem a hallgatjuk, mert nagyon kevés kutóra van. De azért, hogy bemaradsz az alapból. Kimértem mindegyiket. Várjál. Mindjárt mondom. Még 26. Na. Amúgy lehet, csak ott is megterelhet. Még majd egészkor indul most, csak most a 3 vagyok. Mondd, hogy most. Nem. Igen. Az még nincs mesélő. Még az lesz a volt. Babnak! Várjál. 5, 4, 3, 2, 1. Most. Gyorsabban egy csúcs. Nyelj, Peti, nyelj. De én az annyira nem is szállom. Gyerünk. A getpászon nem lehet kötöltöd a tetejéről. Még 45 másodperc. Szerintem meg lehet, még az. Simán. Nem, most kezd meg kiszáradni a száj, nem írja benne. De nem Zsőszalban. Meg hülye mondtuk, hogy benyomta egybe az egészet. Ja, egyenként. Még már csak 25 másodperc. De ez volt nekem is, hogy még röhögtem is közben. 15. Nem lesz meg. Még a viszont 20. Hogy a nyelv? Aha, ügyesen várok. 5, 4, Na, gyerünk. Nem is leüljünk el.